Sziasztok srácok, most próbálok egy win szerezni a Brawl Stars-ba, és most Edgarnak fogom ezt teljesíteni, ami hát azért eléggé OP karakter, és most Edgarral fogom teljesíteni. Majd akkor írjatok meg kommentbe azt, hogy milyen karakterrel játszak, jó? Na menjen! Na, mindjárt betöltem a Nani. Mi ez neki Nani? Nem mondok, hogy Edgarra. Ha valaki Edgar legyen, mondjuk a számlálat ide lehetem. Második helyet, és nem kitártak. Elég is sokat. Na, sziasztok! Várjátok már! Na, nem baj. Sziasztok!